Jó napot kívánok, kedves! Jó estét kívánok, kedves tévénézők! Eichner Szilárd vagyok, meteorológus. Különleges eseményekről kell beszámolnom, ugyanis Erdély fölött, amint látják, bűzfelhők szállnak. A jelenség oka a guvernár... Összevágod? Egy kis stúdiómunkát kérek erre a részre, köszönjük szépen. A jelenség okáról tisztelt hallgatóinkat a következő részben tájékoztatjuk. Első rész. Helyszíni riportunkat hallják Porjáról. A gubernátorcég megkezdte működését. Gondjai vannak önmagával? Gondja van az illatával? Büdös akar lenni? A gubernátorcég önnek fejlesztette ki a gubernátor spray formint a büdös barlang erejével. Majd ekkor zenét vágunk be alá. Nem akarja, gondjai vannak az udvarlókkal. Nem akarja, hogy egy udvarló és akadjon. Nem bírom megjegyezni ezt a szöveget. Nem, hogy van. Lelki gondjai vannak? Memória gondjai vannak? Hát akkor hallgasson. Nem akarja, hogy az udvarlók utolérjék önt? Oh, baby, I love you! I love you! Hölgyem, én szeretem magát. Lábai elé borulok, én szeretem. Egy udvarlónak ezennel fájdalmas búcsút intettünk. De hát nem ez volt a cél. Nézzük termékskálánk további elemeit. Rendelje meg ön is. A gubernátor spray formén a büdös barlang erejével önnek is segíthet. Nem, hogy egy udvarlója nem akad, még Rajmund is el fogja kerülni. Rendelje meg most! Csak itt, csak most, csak önnek a tévésokban 1990 forint. Ezt a számot, mivel nem magyarul van, nem tudjuk értelmezni, és az apróbetűs rész értelmében nem tudjuk önöknek semmi esetben sem garantálni. Isnyi-szensi, górago, sicsi, hásik, jógyó. Az apróbetűs részt hallották japánul. Úgyhogy csak itt, csak most, csak önnek kedvezményes áron megvásárolható, a postaköltségről inkább hallgatunk, a megrendelés további részletéről csak úgy. Úgyhogy termékskálánk további részletei következnek. Gondja van a fülével? Netán süket a sok fülzsírtól? Használja ön is a gubernátor Afrikpálca a büdös barlang erejével. Ó, magyar találmány, ezért a pálcát CZ-vel írtuk rá az üvegre. Látják, ugye? És ezért mi most önöknek nem számítunk felárat. Hát ugye mi így csodálatos. Hogyan működik? Az van, nem jó? Vele. A képet kell venni véged! Jó, várjál. A kép és a hangkészítéséért szíves elnézésüket kérjük. Mi volt az, hogy értem? A menekülteket nem térítjük vissza. Kétségbe ejtem. Érek, nem rögedjük télem. Na jó van. Ezt nem mutatod. A kátyúk, az kátyú volt, nem? Még ezen. Köszönjük a figyelmet! Ajánlódó viszontszaglásra!